Univerzum Televízió. Szeretettel köszöntjük az Univerzum Televízió nézőit. Egy új sorozat indul útjára, Mi kell a nőnek címmel, ami ugye elég sok témát fog majd boncolgatni. Beszélgetőtársaim Tarjáni Linda, a Női Tantrakör vezetője, illetve Kereszti András, kineziológus és a Tudatosság iskolájának az alapítója. Hát valójában mi kell a nőnek? Tehát sokszor tényleg nem tudjuk azt, hogy mi az, ami valójában boldoggá tesz bennünket, vagy ami harmonizál. És hát így a nők gyakran mondják ezt, hogy hát így valójában nem tudják, hogy mit akarnak. Nem tudják, hogy milyen az a párkapcsolat. Mint hogyha nem lennének minták erre még kiforva. Nem lennének képek arról, hogy milyen egy ténylegesen boldog, örömteli nő, ugye, aki tényleg szerelmes magába, az életbe, szereti magát, a testét, elfogadja a testét úgy, ahogy van, a lelkét, a tulajdonságait, az igényeit, a vágyait. Ha a nő nem tudja, hogy mi kell neki, akkor hogyan tudja a férfinak ezt átadni, vagy megmutatni, vagy akár megtanítani ez számára. Tehát, hogyha az a kérdés, hogy mi kell a nőnek, tehát mi kell nekem, Mert a titok az, hogy ezt soha nem kapjuk meg kívülről. Tehát senki nem kapja meg kívülről a boldogságot, nem hozza meg egy nőnek a boldogságot se a párkapcsolat valójában tartósan, se a pénz, se a helyzetek, se a lehetőségek, mert ugye a boldogság attól függ, hogy valójában én boldog akarok-e lenni. A Föld az emberiség bölcsője. Na, de nem lehet örökké bölcsőben élni, kezdünk kinőni ebből a bölcsőből, űrkutató társadalommá, űrjáró társadalommá fogunk válni. Az emberiség érette arra, hogy kirajzhasson a kozmoszba. Ha most én Földön kívüli lennék, és kívülről szemlélném a bolygónkat és a rajta levő folyamatokat, akkor mit látnék? Azért valóban jó lenne egy kicsit tudatosabbá válni. Egyre jobban tudjuk, hogy amit kezdetben feltételeztek a csillagászok, hogy minden csillag körül bolygók, bolygórendszerek vannak, ezek közül jó pár olyan van már a mostani felfedezések alapján is, ami hordozója lehet valamiféle életnek. Úgy tűnik, hogy az élet egyáltalán nem kuriózum az univerzumban. Fel kellene fedezni, meg kellene ismerni, tovább kellene lépni. Ehhez sokáig úgy tűnt, hogy nincs megfelelő technológia. Tehát nem a kémiai hajtóművekre és nem is a plazma hajtóművekre alapozunk, amikor arról beszélünk, hogy a távoli csillagrendszereket is meg kell tudni látogatni. A járható útnak azt tűnik, hogy
alapvetően igaz az Einsteini feltevés, ugye a fény részecskéjénél gyorsabban nem repülhet semmi, de hát ugye már Einstein is bemutatta, hogy léteznek úgynevezett féregjáratok a világűrben, amivel rövid idő alatt át lehet szelni a teret. Hip-hop, ott legyek, ahol akarok. Ez a teleportációs technika. Most ma már minden nagyobb egyetem rutinszerűen meg tudja csinálni a teleportációt. Na, nem emberrel, meg állattal, hanem egy-két részecskével, egy-két fizikai részecskével. Most a legnagyobb siker az egy atomnak a teleportálása volt. Üdvözlöm az Univerzum TV nézőit, engem Kors Péternek hívnak, és a mai témánk a szellemvilág. Ehhez köszöntöm a stúdiónkban két vendégünket, Seres Sándort és kedves nejét Katit. Köszöntöm az Univerzum Televízió nézőit. Nagy öröm, azt hiszem, mindannyiunk számára, hogy ebben a nagyszerű stúdióban lehetünk, és hogy megérkeztünk. Megérkeztünk először, hiszen itt még nem voltunk, és az az igazság, hogy ilyenkor egy kicsit mindig arról is beszélünk, ami a kulisszák mögött van. Most nem úgy értem, hogy a stúdió kulisszái mögött, hanem beszélgetés kulisszái mögött. Megmondom őszintén, hogy van, akivel először találkoztunk, van, akit már ismertünk, de a sors összehozott bennünket méghozzá egy nagyszerű közös téma kapcsán. Azt olvastam a múltkor, hogy a Földön kívüliek köztünk vannak. Csak a járműveiket nem nagyon találják meg, és akkor valaki azt mondja, hogy hát persze, mert lezuhantak, meg eltűntek, meg időugrás, meg térugrás történt. Nagyon sokan azt mondják, hogy a tenger mélyén, különös tekintettel mondjuk a legmélyebb árokra, ott van vagy 11 000 méter lefelé, ott is rejtőzködnek űrjárművek. Hát aztán azt is, hogy az egykor volt állítólagos Atlantis helyén, ott is van. Aztán akik megtalálták a kristálykoponyákat, meg a kristálygömböket, meg egy kristálypiramist a tenger alatt, állítják, hogy vannak. De nagyon sokan azon a véleményen vannak, hogy a Földben és a Föld alatt vannak az űrjárművek. Na most, hogy kerül a csizma az asztalra? Azt szokták kérdezni. Hát kérem szépen, van egy akkora barlangrendszer, ami nagyon-nagyon hosszú, ami szóba kerül, és állítólag ebben a barlangrendszerben van egy akkora terem, ahova egy űrhajó befér. Univerzum.